Tisztelt miniszter úr, egy írt levélből idézek. Nem tudunk egyetérteni a kormányzati határozatok és lépések antidemokratikus módjával. Előbb a bizottsági üléseken, majd el Simon Lászlónak, illetve önnek címzett leveleinkben sikertelenül próbáltuk felhívni a figyelmet a kormányzati terveknek a budai várat, és ettől el nem választhatóan a Városligetet, tágabban azonban az egész főváros városszerkezetét, közlekedését, területhasználatát, kulturális életét, idegenforgalmát érintő egyértelműen negatív hatásaira. Többek között ezt írta önnek, miniszter úrnak, a címzett nyílt levélben Csomai Zsófia építész, Lövei Pál művészettörténész és Schneller István Budapest korábbi főépítésze. Amikor bejelentették, hogy távoznak a Nemzeti Hausmann terv társadalmi testületéből, a három neves alkotó szakember átgondolatlannak, értelmetlennek és károsnak is minősítette a kormány tervét a budai vár átalakításával kapcsolatban. Magyarországon még mindig több millió ember nem jut hozzá alapvető kulturális javakhoz, a kulturális értékteremtésben való részvételről nem is beszélve. A kultúra társadalmi összetartozásunk nélkülözhetetlen eszköze a fenntarthatóság negyedik pillére. Az LMP szerint sokkal inkább a többség kultúrához való hozzáférése és az abban való részvételre kellene költenünk, mint sem a kevesek számára elérhető presztízsberuházásokra, pláne Orbán Viktor vágyálmára a várba költözéssel kapcsolatban. A budai vár átalakítása, vagy a Városliget projekt több száz milliárd forintot emészt fel. A levél neves szerzői súlyos kritikákat fogalmaznak meg. A Hausmann terv egyébként is elhibázott, de az idő múlásával azt is látjuk, hogy egyre több sebből vérzik. Tisztelt miniszter úr, még ezek után is bele akarnak ölni 100 milliárdokat Orbán Viktor vágyálmába a vár átalakításával kapcsolatban? Várom válaszát. Köszönöm szépen, képviselő úr. A választ Lázár János miniszter úr fogja megadni. Parancsoljon, miniszter úr. Igen, tisztelt képviselőtársam, köszönöm a kérdését. Figyelmeztetném arra a képviselő urat, bár nem vagyok a Kulturális Bizottság tagja, hogy az emlékezet az a nemzeti kultúrának a legfontosabb része. És amit ön számon kér rajtunk, hogy a nemzeti kultúrához miért nem férhetnek hozzá többek, és miért próbáljuk szűkíteni a nemzeti kultúrához való hozzáférés lehetőségét, a kérdésben megfogalmazott állítás hamis. Ugyanis a budai várpalota rekonstrukciója az milyen programot jelent? Jelenti először is azt, hogy a ma méltatlan körülmények között lévő országos Széchenyi könyvtár méltó körülmények körül kezül egy 40 milliárd forintos beruházás eredményeképpen. Mit jelent a budai várpalota újjáépítése, hogy a Nemzeti Galéria méltó körülmények közé kerül? Ön mennyit jár a Nemzeti Galériában? Mennyire ismeri ezt a gyűjteményt? Mennyit jár az Országos Széchenyi Könyvtárban? Mennyire ismeri ezt a gyűjteményt? Hogyan mondhatja egy kultúráért felelősséget vállaló ember, hogy ezek a gyűjtemények jó helyen és jó állapotban vannak? Méltó körülmények közé kell őket helyezni, és hozzáférést kell mindenki számára biztosítani. Kérdés, hogy a várpalota az milyen állapotban kerüljön helyreállításra? Lehet vitatkozni. 18. századi állapotba, 19. század első felének állapotába, vagy a Hausmann féle átalakítás állapotába. Képviselő úr, nem vitatkozom az építészek véleményével, azért érdemes megragadnunk Hausmann életművét és az akkori állapotot visszaállítani, mert részben ez meg fogja érni Magyarországnak, hiszen Magyarország egyik legkiemeltebb, a világ egyik legfontosabb turisztikai világörökségének a része a budai várpalota. Másrészt pedig ne felejtse el, képviselő úr, hogy ami most ott áll az ocsmány, a Hausmann féle épület pedig szép volt. Köszönöm. Köszönöm szépen, miniszter úr. Egy perces viszontválaszra képviselő úré a szó, parancsoljon. A teljes levél nálam van egyébként, amit ezek az emberek, akik az előbb említettem, felsoroltak. Hát azt kell mondjam, hogy neves építészek, hozzáértő emberek aként vélekednek erről, hogy egy olyan építményt felépíteni, ami ugye a millennium időszakában került felépítésre, aztán néhány évtizedig állt. Most újra felépíteni, és gyakorlatilag 2010-es évek végének majd a gipsz, abban reménykedni, hogy a gipsz tukkóit majd kíváncsian fogják lesni a turisták, az alapvetően félreértés. Tehát ez egy nettó anakronizmus, ami ott épül, azt gondoljuk. Nem gondoljuk, hogy ez a körülbelül 350-400 milliárd forint, amiről itt most beszélünk, mert a tervek azok ekkor összegről szólnak. Ez a leghatékonyabb módja annak, hogy ezt az ön által is említett galériát, vagy akár a könyvtárat elhelyezzük. Tehát nyilván eznek megfelelő és méltó körülmények
körülmények közé kell kerülnie, hogy ezt egy felújítással, bővítéssel, vagy bármi más módszerrel lehet megtenni, vagy pedig úgymond egy ilyen beruházással, amire mi csak azt tudjuk mondani, hogy megalomán és anakronisztikus, akkor azt gondolom, hogy döntsék el, de mi határozottan kiállunk az építészek által felkínált javaslat mellett. Lázár János miniszter urat is parancsoljon. Képviselő úr, azt gondolom, nem fogunk egyetérteni minden kérdésben, különösképpen abban nem, hogy számunkra, kereszténydemokraták és fideszesek számára Magyarország államformájától függetlenül mindig Szent István országa. És a Szent Istváni Magyarország hatalomgyakorlási központjának az elmúlt ezer esztendőben mégiscsak a budai vár és annak szimbolikus épületei minősültek. Beszélhetünk Székesfehérvárról is természetesen, beszélhetünk Esztergomról, ennek az újjáépítése és a kormány tervei között szerepel. Ha csak annyi a vita közöttünk, képviselő úr, hogy a 18. századi budai várpalota formátum épüljön meg, ami Mária Terézia alatt alakult ki, vagy a 19. század első 70 évének épületi formátuma, akkor erről természetesen lehet vitatkozni. Szeretném fölhívni képviselő úr figyelmét, és ezzel nem kritizálom a magyar építész szakma képességét, hogy a szocialista kormány tervpályázatot írt ki a hiányzó épület részek beépítésére. Nézze meg, képviselő úr, hogy a magyar építész szakma pályázaton induló tagjai oda miket terveztek. Nem gondolom, hogy ez bármennyivel is szebb lenne annál, mint amit az elődeink létrehoztak évszázadokon keresztül. Kérem, támogassa ezt a projektet, mert jót tesz az országnak.